Sziasztok! Ma egy olyan videót hoztam nektek, ami eddig nem volt a csatornán, ugyanis ez egy könyv ajánló lesz. Review-nak ne hívjuk, mert a témája miatt szerettem volna nektek beszélni erről a könyvről, de nem tudtam annyit készülni erre a videóra, mint amennyit egyébként készülnék. Szerintem, hogyha egy ilyen új műfajba vagy kategóriába vágnék bele, mint a könyv reviewzás, úgyhogy hívjuk ajánlónak. A videó első felében nem lesznek spoilerek a könyvről, úgyhogy ha még nem olvastátok, akkor is maradhattok biztonsággal egy ideig, és aztán szólni fogok, hogy mikortól beszélek arról, hogy mi volt így a könyvben konkrétan, ami engem megfogott, ami nekem fontos volt, és hogy mi volt a végkimenetel, úgyhogy azt viszont szerintem, ha el akarjátok olvasni, akkor ne nézzétek meg a videónak ezt a részét, vagy gyertek majd vissza utána, hogyha végeztetek a könyvvel. Na most ez egy olyan könyv, ami azért fogta meg az én figyelmemet, ragadta meg a figyelmemet, mert tudtam, hogy a meddőségről szól nagyrészt. Ez a központi témája igazából egy házasságon belül, ráadásul a nőnek endometriózisa van a történet szerint, ami egy borzasztóan gyakori betegség, amiben én is érintett vagyok, és nagyon-nagyon ritkán van reprezentálva a könyvekben, filmekben, bármilyen olyan történetben, ami nem egy endometriózisról szóló szakirodalom mondjuk, hanem tényleg a része egy elképzelt történetnek. Úgyhogy ez már nekem önmagában bőven elég volt arra, hogy el akarjam olvasni a könyvet. Egyébként pedig egy olyan írónőnek a könyvéről van szó, akinek nagyon sok bestseller könyve van, nagyon sokan szeretik az írásait, én nem olvastam még tőle mást, de emiatt is gondoltam, hogy ez valószínűleg egy jó könyv lesz, de leginkább arra, hogy nagyon sok emberhez fog eljutni remélhetőleg. Egyébként ezt a könyvet ajándékba kaptam végül a Nincs időm olvasni kihívás keretén belül a Libertin könyvesbolttól. Semmiféle együttműködésről nincs szó, csak megkerestek, hogy ezt fogják olvasni márciusban, pont az endometriózis miatt, és én nagyon örültem neki, és elfogadtam a könyvet, mert hogy még nem szereztem be saját magam. Ez pedig Colin Hoovernek az All Your Perfect, vagyis a Minden tökéleteset című könyve. Erről lesz ma szó. Viszont két másik könyvet gyorsan megemlítenék előtte. Az egyik, amiről korábban beszéltem már, de lehet, hogy nem láttátok azt a videómat, az Sally Rooney-nak a Baráti beszélgetések című könyve. Ez azért nagyon fontos nekem, mert ebben szintén a női főszereplőnek endometriózisa van, és elég nagy teret is kap így a történeten belül. Nem erről szól, de hogy így nagy szerepe van, azért mégis úgy érzem a karakter felépítésben, bemutatásban ennek a betegségnek is, úgyhogy én nagyon szeretem ezt a könyvet. Nem csak ezért, ez egy jó könyv, de nagyon örülök, hogy a része ez is valamennyire. A másik könyv, amit pedig ajánlanék, az nem egy regény, hanem az magyar alapítvány, akikkel én is szoktam együtt dolgozni, az Együtt Könnyebb Női Egészségért alapítványnak egy könyve, ami megjelent Eltűnt napok címmel. Ebben nagyon sok hasznos cikk van, mindenféle írás különböző szakemberektől az endometriózissal kapcsolatban, illetve sok személyes történet is van benne, köztünk az enyém is. Azért mondom, hogy az enyém, mert ez az endometriózisról szól, amit ebbe írtam, a lombik és a hasonlók még nincsenek benne. Az én történetem Hiszek benne, hogy édesanyja leszek címmel íródott meg, és ezért kellett egy kis kiegészítést rakni a végére, ugyanis azt hiszem, hogy azon a héten ment nyomdába a könyv, vagy talán egy héttel azelőtt, hogy Emma megszületett, úgyhogy ez egy nagyon-nagyon különleges dolog. Ha érdekel titeket a könyv, akkor linkelem majd, hogy hol tudjátok megrendelni. Na de, beszéljünk Colin Hoover könyvéről. Engem mondom olyan szempontból érdekelt elsősorban, hogy hogyan ábrázolja a termékenységi nehezítettséget, ezt a fajta küzdelmet, mert elképesztően sok ember benne van ebben, és mégis nagyon kevesen tudnak róla, kevesen beszélnek róla, akik érintettek, akik pedig nem azok el sem tudják képzelni, hogy ez milyen, és ezért szerintem borzasztó fontos, hogy legyenek ilyen történetek körülöttünk. Nem egy könnyű olvasmány ilyen szempontból, és mindenképp azt mondanám így a legelején, hogy nekem sokkal könnyebb volt ezt olvasni, úgyhogy Emma szuszogott rajtam közben, mert nagyrészt egyébként a szoptatás, meg amikor aludt rajtam, akkor olvastam, de nyilván, hogyha egy évvel ezelőtt vagyunk, vagy másfél, vagy 2 évvel ezelőtt, akkor nem tudom, hogy milyen hatással lett volna rám a könyv, úgyhogy nem tudom nektek teljes nyugalommal ajánlani, hogy olvassátok el, hogyha még benne vagytok ebben a küzdelemben.
Valaki írt nekem, aki még benne van, úgy olvasta, és azt írta, hogy nagyon megrázta, de közben jó is volt neki, szóval, hogy végeredményben jó hatással volt rá, és szerintem ez egy nagyon-nagyon klassz dolog, de ez nem biztos, hogy mindenkire így fog hatni, úgyhogy ezért mondom, hogy óvatosan, de lehet, hogy tényleg egyébként segíteni fog. Annyit még elmondanék, hogy hallottam róla, hogy ennek az írónőnek a könyveit néhányan eléggé kritizálják, amiatt, hogy a toxikus kapcsolatok vannak benne nagyon sokszor, és hogy ez így normalizálva, meg romanticizálva vannak, főleg a férfi oldaláról kell érteni ezt a toxikusságot és erőszakosságot is. Én nem olvastam több könyvét, bár nagyon valószínűleg el fogom olvasni talán az egyik leghíresebb könyvét, a Velünk véget ér címűt, mert engem érdekel, és nagyon tetszik, ahogy ír, megmondom őszintén, tehát én ezt 3-4 nap alatt olvastam el, amennyi időm volt rá, de amikor csak egy pici időm is volt olvasni, akkor egyből felvettem, mert hogy nagyon érdekelt, és nagyon vitt magával az egész. Úgyhogy szerintem nagyon jó stílusa van az írónak, nyilván nem véletlenül van ennyi sikerkönyve, de nem tudok állást foglalni ebben a kérdésben, mert én nem tudom, csak akartam jelezni, hogy ha esetleg valakinek ez egy trigger lehet, akkor jobb, ha elkerüli a könyveit, és mondom, én most azért fogok róla beszélni, mert ez egy nagyon fontos téma, és ez egy nagyon jó könyv. Én ebben nem láttam ilyesmit, de valószínűleg inkább úgy lehet észrevenni amúgy is ezeket a tendenciákat, hogyha az összes könyvét nézzük, és egy ilyen általános dolog ez nála a karaktereivel kapcsolatban. Nem tudom, csak ezt így akartam mondani, hogy tudok erről valamennyit, de nem tudom elmondani a véleményem. Gyakorlatilag erről az egy könyvről tudok beszélni. Tehát ez a könyv ugye egy házasságról szól, ahol azt hiszem, hogy 10 éve vannak együtt, mire a könyvnek a végére érünk, és úgy meséli el a történetüket, hogy fejezetenként ugrálunk az akkor és a most között. A most az már egy sok éve benne vagyunk ebben a termékenységi küzdelemben állapot, az akkor pedig a megismerkedése ennek a házaspárnak, és nyilván azért van így elmesélve, vagy azért annyira nagyon jó, hogy így van elmesélve, mert két egészen különböző hangulat, és nagyon jól megismerjük nem csak őket, de a szerelmüket is, és azt, hogy mennyire megváltoztatta őket ez az egész küzdelem, mert hogy ez egy nagyon fontos része ennek az egésznek, és nyilván a nő elbeszélését hallgatjuk végig, tehát az ő gondolatait tudjuk, az ő szemszögét követjük, és ennek is megvan az oka szerintem, de aztán ez még nem spoiler, talán a férfinak az oldalát is megismerjük nyilván, ezt úgy végig, én legalábbis amikor olvastam, akkor éreztem, hogy annyira szeretném tudni, hogy ő benne mi van, ő mit gondol, ő hogy látja ezt az egészet, és szerencsére a végén azért ő is szóhoz jut, hogy úgy mondjam. Szerintem ez egy nagyon jó könyv, nagyon-nagyon szeretem azt, amiket beleraktak, nagyon szeretem azt, ahova kifuttatták az egészet, és abszolút tudom ajánlani, mint jó olvasmány is, és nagyon örülök neki, tényleg nagyon örülök neki, hogy szó van erről a kérdésről egy ilyen népszerű könyvben. Úgyhogy azt hiszem ennyit tudok róla mondani, úgyhogy ne legyen benne semmi spoiler, úgyhogy most hagyjátok abba a videó nézését, ha esetleg ezzel meggyőztelek titeket, és még nem olvastátok. Ha viszont igen, akkor maradjatok itt velem, és remélem, hogy itt maradtok. Szóval ugye, ami a könyvben nagyon jellemző, és az ő életükben, hogy amit így észrevettem az elejétől, és az elején zavart is, megmondom őszintén, hogy nem kommunikálnak. Benne vannak ebben a helyzetben, ami mind a kettejükről nagyon erősen szól, bár máshogy érinti őket, természetesen, mert ez a biológia is ilyen, és nagyon sok oka van annak, hogy máshogy érint egy nőt meg egy férfit egy ilyen kérdés, nyilván főleg, hogy itt ugye a nőnek az endometriózis miatt a szervezete nem volt képes teherbe esni, a férfi miatt pedig nem tudtak örökbe fogadni, tehát mind a kettejüknek volt egy, hogy mondjam, mind a ketten érezhették azt, hogy az ő hibájukban nem történik meg ez az egész, és ez egyfajta olyan bűntudatot is tud kelteni az emberben, ami nyilván még tovább rontja ezt az egész helyzetet. Szóval, hogy
mind a ketten benne vannak erősen, és mégsem fejezik ki már egymás iránt azt, amit éreznek, gondolnak, nem mernek egymás előtt szomorúnak lenni, és valahogy nem is beszélnek erről az egészről. Ugye ezt látjuk a könyvnek az elején, és az volt bennem végig, hogy miért nem mennek el párterápiára, mert hogy sokkal kevesebb, kisebb nehézségeknél is egy olyan pár, akiken azért látszik, hogy mennyire szeretik egymást, és mennyire el vannak kötelezve egymás iránt, és tisztelettel beszélnek egymásról, és tehát a szenvedély nagyon megvan köztük, hogy miért nem kérnek segítséget ebben az egészben, meg hogy miért nem kommunikálnak úgy egyáltalán erről az egészről, és aztán nyilván kiderül, valahol írták, hogy jártak terápiára, de úgy érezték, hogy nem tudnak azzal tovább előre lépni, mert ezt a problémát, ami van az életükben, nem tudják megoldani. Ettől függetlenül a terápia nyilván tud segíteni navigálni ebben a helyzetben, de hogy ott úgy nagyon megértettem azt, hogy oké, így már értem. Tehát, hogy ők azért megtettek mindent, amit tudtak, nem csak azért, hogy teherbe essenek, hanem hogy a kapcsolatuk rendben maradjon. Egy pontig, amikor meg egy kicsit kicsúszott a kezükből az irányítás, és szerintem ez egy nagyon-nagyon klassz dolog, hogy le vannak fedve ezek a körök is, mert hogy nekem is nyilván így eszembe jutott, valószínűleg sok olvasónak eszébe jut, hogy de hát akkor miért nem, és így megérkeztek sorra a válaszok. Egyébként az endometriózis megjelenítésével kapcsolatban az azért nagyon-nagyon-nagyon minimális volt. Azt hiszem, hogy egyszer írták talán, hogy endometriózisa van, ugye amikor a vetélés volt, és az, hogy az endometriózis miatt vetélt el, és miatta ágyazódott be rossz helyre az embrió, én ilyet még nem hallottam, meg így nem is nagyon fejtették ki, hogy az endometriózis miatt hogyan, de ugye ez egy olyan betegség, amiben nagyon sok a kérdőjel. Tehát azt sem tudjuk, hogy alakul ki, meg miért, hogy hogyan lehet úgy igazán meggyógyítani, nem lehet, ezért krónikus betegségnek hívjuk. Tehát, hogy nagyon sok kérdőjel van ezzel kapcsolatban, úgyhogy én nem haragszom emiatt, hogy nem fejtették ki, vagy hogy így nem magyarázták ezt meg jobban, és simán lehet, hogy okoz ilyesmit az endometriózis, nem tudom, de azért remélem, hogy még akkor is, hogyha nem volt ez nagy része a történetnek, azért így sok nőhöz eljutott talán, akik lehet, hogy érintettek, de nem tudnak még róla. Lehetett volna egy picit többet adni neki szerintem így a tüneteinek, mondjuk a nőnek, vagy hasonló, de nem baj, így is elégedett vagyok, nem akarok telhetetlen lenni. És ugye azt is tudjuk, hogy volt több lombik programjuk is. Nekem tetszik az egyébként, hogy úgy kezdtük a történetet, hogy ott csatlakozunk be az ő történetükbe, hogy nem magáról a lombikról szól az egész, nem most kezdik ezt el, tehát hogy nem magáról erről a folyamatról szól, és arról, hogy mi mindent lehet csinálni, hanem ugye ott kapcsolódunk be, amit egy ideig megint nem tudunk, hogy jó, de mi az, amin már keresztül mentek, hanem egy beszélgetésből derül ki, hogy bizony már megcsináltak több lombikot, az összes pénzüket ráköltötték, inszeminációjuk is volt, és azt mondta neki az orvos, hogy a negyediket már nem lenne érdemes megcsinálni. Ezt én nagyon nem szeretem, amikor egy orvos ilyet mond, mert sosem lehet tudni. Amint láthatjátok, spontán sikerült teherbe esnie utána a nőnek, és hát ugye nekünk is a negyedik lombik sikerült, de a mi orvosunk sosem mondott volna ilyet. De ettől függetlenül nyilván azt értem, hogy nem volt rá több pénzük, tehát hogy ez egy olyan padhelyzet, ahonnan tényleg nem nagyon van hova. Tehát nem az volt a lényege a történetnek, nem az volt az érdekes benne, hogy jó, akkor mit lehet csinálni, hanem tényleg az egész az ő lelki világukról szólt, és arról, hogy mennyiféle módon tudja ez így behálózni, ez a probléma, ez a fájdalom, ez a hiány egy ember és egy pár életét. Úgyhogy emiatt volt szerintem annyira nagyon király. Nem mondom azt, hogy nem olvasnék szívesen történeteket, amik mondjuk egy lombik alatt zajlanak, vagy mondjuk az egész folyamat benne van elejétől a végéig, vagy éppen előtte van valaki, vagy nem tudom, de hogy nagyon-nagyon tetszett, hogy ez már egy kicsit utána volt. Ez már túl volt azon a hatalmas hegyen, amit nagyon sok embernek meg kell másznia sajnos egy kisbabáért, és ők már egy kicsit a túloldalon voltak ott, ahol jó, de akkor innen hova mész tovább, és nagyon tetszett nekem az, hogy tetszett, hát ez hülye hangzik, de hogy nagyon szép volt benne az, hogy azért gondolkoztak egymás elhagyásán, vagy így a kapcsolat lezárásán, hogy a másiknak legyen egy esélye a boldogságra, és ez egy nagyon-nagyon szép ilyen
szimbólum volt, nem is szimbólum, hanem ilyen, nem is tudom, szóval, hogy nagyon, nagyon szép volt az, hogy nem amiatt voltak ennyire rosszul már, szerintem elsősorban, mert nem valósulhatott meg ez a közös álmuk. Nem saját maguk miatt voltak ettől rosszul, hanem a másik miatt. És ez egy nagyon ismerős dolog nekem. Most mi arról nem beszéltünk Dáviddal, hogy a mi kapcsolatunkat hogy érintette ez az egész. Annyit mondtunk, hogy nyilván nehéz egy ilyenen keresztül menni, mert tényleg nehéz, de mi abszolút az ellentétjei vagyunk ennek a párnak olyan szempontból, és egyébként emiatt tök nagy büszkeséggel is töltött el, miközben olvastam azt, hogy mi hogy mentünk ezen keresztül, mert mi nagyon sokat kommunikálunk, nagyon sokat beszélünk. Kérdeztétek már egy párszor, hogy mi a boldog kapcsolat, házasság titka szerintünk, és mindig azt mondjuk erre, hogy a kommunikáció. Ez az egyik legnehezebb dolog is, mert nagyon sok minden befolyásolja azt, hogy úgy mondjuk ki a dolgokat, amiket érzünk, gondolunk, hogy azt a másik is úgy értse, és hogy de nagyon sok mögöttes tartalom van ilyenkor általában az emberben, akár egy sima hétköznap is egy stresszesebb időszakban, nem hogy egy ilyen jellegű, ilyen mértékű küzdelem közepén, de emiatt nagyon-nagyon fontos az őszinte kommunikációra odafigyelni, abba energiát rakni, és tényleg az, hogy ez ne vesszen el, és ne jussunk el oda, ahova ez a pár eljutott. Úgyhogy nálunk azért nem egészen így nézett ki ez a pár év, és egyébként írtátok is egy párra, hogy miközben olvastátok, eszetekbe jutottunk, hogy vajon nekünk is ilyen nehéz volt. De nagyon nehéz volt, de nem így, szerencsére. Szóval, hogy azért itt nagyon drasztikus dolgok is történnek, és ők azért nagyon elsodródtak tényleg egymástól, és ebben biztos vagyok, nem tudok statisztikát hozni, de biztos vagyok benne, hogy ez egy olyan ok lehet egy házasságban, ami tönkre is tudja akár azt tenni, mert a legnehezebb időszakokban vagy összezárunk, vagy elmegyünk egymás mellett, és én nagyon örülök, és nagyon hálás vagyok azért, és nagyon büszke vagyok magunkra azért Dáviddal, hogy mi az összezárást választottuk. Nem volt könnyű mindig, de szerintem nagyon-nagyon jól csináltuk végeredményben, mert hogy itt vagyunk, és nyilván nekünk teljesült az álmunk, de végig, amíg a könyvet olvastam egyébként, azon gondolkoztam, hogy ez nagyon rosszul fog hangzani, de hogy remélem, hogy nem az lesz a vége, hogy valahogy mégis teherbe esik, és sikerül neki, mert annyira szerettem volna azt, hogyha ez egy olyan támasz lesz, és egy olyan perspektíva azoknak, akik még benne vannak a küzdelemben, aminek nem az a vége, hogy jó, de nektek is sikerült, és akkor én meg még mindig itt vagyok, és nem. Hanem egy olyan alternatíva, olyan kifutása legyen az egésznek, hogy úgy is lehet jó, hogyha ez a nagy-nagy vágyunk, ami van, ez nem teljesül be, és ezt a hiányérzetet, ha nem is egyik pillanatra a másikra, de meg lehet szüntetni, le lehet halkítani, ki lehet tölteni valami mással, és szerintem nagyon-nagyon szépen sikerült lezárni a történetet, és kifuttatni oda, hogy egyrészt ők egymással boldogok, és meggyőzték egymást arról, hogy nem lennének boldogabbak, hogyha ez a hiány ez nem lenne, viszont valaki mással teljesülne be a vágyuk, vagy az álmuk, ami szerintem egy nagyon-nagyon fontos és gyönyörű szép dolog. Illetve egyébként nem akarok sírni, csak annyira sok mindent akarok mondani, érzem a hangomon, hogy olyan, mintha mindjárt elsírnám magam, de nem erről van szó, csak sok mindent akarok mondani, és nincs rá nagyon sok időm, meg egy kicsit káosz van a fejemben, szóval szerintem nagyon szép volt így a vége a kapcsolatuk miatt is, de azért is, mert imádom azt, hogy örökbe fogadtak egy kutyát, szerintem ez csodálatos, egy kicsit meg tudják így élni azt, amit egyébként nem tudnak megélni. Nagyon tetszett az is, hogy az unokaöccsüket ennyire szeretik, és hogy ott is egy kicsit ezt így megkapják, nem ugyanúgy nyilván, de valamennyire részük van benne mégis, és nagyon-nagyon-nagyon-nagyon tetszett az, hogy humorral kezelik ezt az egészet, akkor, amikor már tudják, hogy nem fog beteljesülni az álmuk, illetve akkor sem engedték el teljesen a dolgot, mert hogy az örökbefogadással továbbra is próbálkoznak, de már nem arról szól az életük, hogy mindig ez van a fejük hátuljában, és amíg ez nem teljesül be, addig nem lesznek igazán boldogok már soha, amit ugye előtte lehetett érezni rajtuk, és ezt alá is írom, hogy ha nekünk Emma nem lett volna,
volt a fejemben egy olyan alternatív jövő, amikor feladjuk a küzdelmet, vagy azt mondjuk, hogy jó, akkor ez nem, hanem egy másik irány, és abban az irányban én mindig is azt gondoltam, hogy lehetünk még boldogok, máshogy is, mással is, de oda el kell érni, amikor az ember azt mondja, hogy jó, akkor idáig és nem tovább. És hát nekik ugye ez nem teljesen szándékos volt, hogy elértek erre a pontra a vetéléssel, de mégis megtörtént, és azt is nagyon szeretem, hogy amikor kibékültek és mindent megbeszéltek, akkor sem az volt a vége, hogy akkor most már minden jó, és most már semmi nem fáj, és nincs ez a fajta hiány, de hogy sokkal kevésbé volt, és hoztak egy döntést, elkezdtek annak örülni, amiük van, ahelyett, amiük nincs, ami nagyon jól hangzik így utólag, és nyilván én is nagyon sokat törekedtem erre, amíg benne voltunk ebben, de hogy azért ezt kívülről hallani, hogy örülj inkább annak, amit van, az úgy nem működik, ezt így belülről kell felismerni, átérezni, eljutni oda, hogy ez tényleg annyit adjon neked, hogy szóval, hogy attól ténylegesen könnyebb legyen az életed. Igen, szóval nagyon tetszik, hogy ők eljutottak idáig, és az, hogy humorral kezelték utána ezt a kérdést, ami mikor lesz gyereketek, hány gyereket akartok, nem tudom mi. Imádom, hogy erre mindig valami hülyeséget mondtak, és egy viccet csináltak belőle, mert sokszor van az a pont, amikor már semmi más nem segít, csak az, hogyha elvicceljük a dolgot, és nagyon-nagyon jó, hogyha ide valaki el tud jutni. Úgyhogy azt hiszem, ezek voltak a főbb gondolataim. Egy picit nekem érdekes volt, én ezzel a megcsalás dologgal elég rosszul vagyok így történetekben, és az a helyzet, hogy nem tudom, hogy lehetett volna ezt jobban tálalni ahhoz, hogy nem haragudtam én sem aztán a férfira. Sőt, egy kicsit úgy éreztem, hogy persze ez egy szörnyű dolog volt, amit tett, attól függetlenül, hogy bármi, de nem teljesen mindegy az, hogy mik voltak a körülmények, és hogy mi volt a motiváció, és hogy mi előzte meg ezt az egészet. És én úgy éreztem, amikor ő bocsánatot kért, ezért sokszor, nagyon sokszor, én hamarabb megbocsátottam neki, mint a nő, de nem engem csalt meg, úgyhogy ez így nyilván... meg mi azért nagyon sokat láttunk abból, hogy ő mennyire odaadó, és mennyire szereti a feleségét, mennyire szerette régen a feleségét, és azért azt is láttuk, hogy a felesége tényleg elég rosszul bánt vele, úgymond, tehát, hogy nem szándékosan, meg nem azért, mert bántani akarta őt, lehet, hogy pont az ellenkezője miatt, de hogy mégis tényleg, hogy mondjam, nagy része volt abban, amivé alakult a házasságuk, és ez nem ilyen, most akkor őt így hibáztatni kell, vagy nem tudom, de hogy úgy érzem, hogy egy bocsánatkérés, és azt hiszem, hogy ő bocsánatot kért aztán emiatt a férfitől, de hogy igen, ez egy érdekes dolog volt, ami nem tudom, hogy mennyire volt egyensúlyban az, amit egymásért tettek a kapcsolatban. Nyilván az, hogy most hogy volt elbeszélve, az megint egy más kérdés lett, hogy más fényben tünteti fel. Most úgy beszélek róluk, mintha igazi emberek lennének, de hogy nagyon sok ember van, aki igazi, és ezen megy keresztül. Úgyhogy ez érdekes volt, nem tudom, ezzel kapcsolatban érdekelne a véleményetek, meg nyilván mindennel kapcsolatban, ha olvastátok a könyvet. Úgyhogy, egy ilyen gondolatvihar van a fejemben, és remélem, hogy sikerült úgy kiszednem belőle a főbb fonalakat, amiken végig akartam menni, hogy ez számotokra is érthető és érdekes volt. Szóval végeredményben én nagyon szerettem ezt a könyvet, és nagyon örülök neki. De ezt már elmondtam 86-szor, nem baj, még egyszer elmondom. Nagyon örülök neki, hogy egy ilyen történet egy ilyen sikerkönyvben van benne, és nagyon sok emberhez eljut, mert az érzékenyítésben nagyon sokat fog segíteni. Ha tudtok bármilyen hasonló regényről, ami erről szól, erről a témáról, vagy legalább érinti jobban, azt mindenképp írjátok meg a komment szekcióba, légy szíves, mert egyszer majd szeretnék egy könyvajánlót, ami ilyen jellegű könyvekről szól. Nagyon köszönöm, hogy itt voltatok velem, és megnéztétek ezt a videót, remélem, hogy érdekes volt, és hamarosan találkozunk egy új videóban. Sziasztok!